Úgy érzed, hogy a lakásod túl kicsi. A belső építészeknek van egy egyszerű trükkjük. Tükrök. Ma elárulom neked, hogyan használd őket, hogy optikailag megnöveld a teret. Tudtad, hogy amikor felállítottad a tükröt, varázslat történik? A természetes fény visszaverődik a felületről, és megvilágítja egész helyiséget, ami miatt nagyobbnak tűnik. A kis tükrök bájosak, de ha mélységet szeretnél adni a helyiségnek, válasz nagy tükröket. Lehetőleg padlótól a mennyezetig. Ez egy trükk, amit a tervezők alkalmaznak, hogy megduplázzák a lakás alapterületét. Tükörüvegezéssel, ablakhoz hasonlít. Mélységet ad a helyiségnek. Kerek tükrök ideálisak kis belső terekhez. A finom formák harmonikusabbá teszik a teret. Vagy esetleg több tükör egymás mellett. A tükörgaléria dekorációként működik, amely optikailag növeli a teret. Most már ismered az összes belső építészeti trükköt. Melyik trükk tetszett a legjobban?